a szerbiai biber, vagyis bors zenekar a hagyományos balkáni motivumokra támaszkodó ambientális, elektronikus, populáris és rockzenét komponál, valamint ad elő. Vezetője Rasko Aksentijevics zeneszerző és néhány húros hangszeren játszó előadó, tagjai pedig Bojan Vásics zongora, Milorad Kocic billentyűső programozó, Damian Aksentijevics szóló és húros hangszerek, valamint Goran Simpraga hangmérnök. Kompozícióiban a biber gyakran alkalmaz más előadókat is. Ezért tagjai mellett gyakran hallhatunk másokat is, közöttük például Jelena Tomásevicset, Maja Mitrovicsot, Miki Pericset, Milos Nikolicsot, Dragoslav Pavle Aksentijevicset és másokat. Számos más etnozenekartól eltérően a bibernek soha nem volt szüksége a hagyományos jelmezekre, mivel eltekintve attól, hogy erőteljesen támaszkodik az eredeti népi motívumokra, kezdettől fogva elsősorban modern rockegyüttesként lépett fel. Rasko Aksentijevics Dragoslav Pavle Aksentijevicsnek a hírneves ószláv és egyházi zene énekesének a fia. Apjával és fivérével Damiannal együtt tagja az eredeti szerb zenével foglalkozó Zápisz együttesnek, amelyben Rasko Aksentijevics klasszikus gitáron játszik, a biber albumján pedig a gitáron kívül még sárgián, szaracin gitáron és tamburán. Rasko szaracin gitáron játszott már az Ad Hoc Orkesztár tagjaként is, amely Zseljko Joksimovicsot kísérte a 2004-es Európa Dala Fesztiválon, és amelyen az Lane Moje dalával a második helyet szerezte meg. A biber első szólólemeze, amelyen az együttesnek valószínűleg legnagyobb sikert elért dala szerepel, a Gde si bilo jare moje Jelena Tomásevics előadásában. A biber együttes tagjai első albumukat 2004-ben adták ki, és még ugyanebben az évben elnyerték vele a Hercegnovi Suncsane Skale Fesztiválon a legjobb etnoalbumnak kijáró díjat.
Az album dalaiban a Bieber mindenek előtt olyan egzotikus hangszereket helyez előtérben, mint a kavál, a sárgia, a szerecsengitár, a furúja és a tambura, egyes dalokban angolul is énekelnek, majd pedig távol-keleti motivumokat vegyítenek. Az már említett Gdesi Bilo Jare Moje mellett még az együttes Sitan Bieber, a Prio Kakocsemo és a Chieje Ono Devojce című dalai váltak igen népszerűvé. Prijatelje, lako ćemo, prijo, nadigroš, prijatelje.